Fogvatartottak tanulásának, tanításának sajátossága, ez egy kimeríthetetlen terület. Ebből én egy olyan szeletet vettem ki, vágtam ki, és vállaltam, hogy kutatom, ami a börtönökben folyó reintegrációs tanulást jelenti. Mivel fogvatartottakról van szó, a börtönt kell, mint célállomást, illetve kutatási területet említeni. A börtönt, ahol tanulási nehézségekkel sújtott környezetben igyekeznek a reintegráció égisze alatt a szabadulásra felkészülni. Olyan személyek, akik ennél vagy annál az oknál fogva bekerültek a büntetés végrehajtásba. A fogvatartottakról tudjuk, hogy ehhez a workshophoz, konferenciához is illeszkedően hátrányos helyzetű, többnyire alulképzett, és az én kutatási területemen felnőttkorú személyekről van szó. Egy olyan rendszerben, amit felülről irányítanak, ahol meg van szabva az embereknek a teljes napirendje. A reggeli időpontja, az ebéd időpontja, a takarodó időpontja, és rengeteg olyan dolog, amiben mi szabad emberek magunk dönthetünk. Két dolgot a kötelezettségekről és a jogokról. A törvény előírja a fogvatartottaknak a munka iránti kötelezettséget, tehát kötelező munkavégzést a börtönön belül, és kiemelném egyetlen olyan jogukat, ami a területemet érinti, hogy joguk van a számos kötelezettségük mellett a tanuláshoz is. Tehát az idejük egy részét tanulással tölthetik a fogvatartottak. A fogvatartottak tanulásáról, ha beszélünk, nem pusztán a tanulásról kell, hogy beszéljünk, hanem annak céljáról, és ha lehet, az eredményeiről. A célja mindenképpen az, hogy a szabaduló személy egy olyan változáson menjen keresztül, ami felkészíti őt a szabad életben való törvénytisztelő életvitelre. Néhány statisztikai adat, nem a számok a lényegesek, hanem azoknak a stagnálása, illetve ha a számokról mégis beszélhetnénk, akkor ha megnézzük, hogy a felsőfokú oktatásnál alig beszélhetünk számokról. Tehát általános iskolai képzésben a fogvatartottak a vizsgált utóbbi 6 évben, vagy 6 tanévben éppen hogy csak növekedő létszámot mutatnak. A részvétel a középfokú oktatásban majdnem hogy stagnál, a szakképzésben is némi növekedést tapasztalhatunk, viszont a felsőfokú oktatásban való részvétel az folyamatosan csökken, és mindig 1% alatt van. Érdemes lenne ezen elgondolkozni, hogy hogyan lehet ezen javítani. Apró lépésekben érdemes elkezdeni az általános iskolai képzésnél, hogy azok a képzetlenek, azok az írástudatlanok, akikből jócskán van a fogvatartottak közül a börtönben, tovább tudjanak lépni. Egy olyan jogi helyzetbe juthassanak, hogy akkor érettségit, illetve további tanulásokat célozhassanak meg. Hát ennek a kutatásnak a főbb jellemzői közül a céljáról, az adatfelvételi módszerről, illetve az adatelemzésről annyit tudok mondani, hogy a cél mindenképpen az, hogy hozzájáruljunk ezzel a kutatással a fogvatartottak reintegrációjához. Én magam egy kevert adatfelvételi módszert végeztem, tehát kvantitatív és kvalitatív adatfelvétel is volt a kutatásban, és az adatelemzés során az SPSS és az Atlaszi szoftvereket használtam. Amikor a tanulás feltételeiről beszélünk, akkor mindig a jogi, a személyi és a tárgyi feltételek jönnek be a látómezőnkbe. A jogi feltételek egyértelműen a BV, illetve a BV-t szabályzó törvényi rendelkezések és jogszabályok körében keresendők. A személyi feltételek mindig a börtönben és a dolgozók és a börtönhöz csatlakozó külső pedagógusok munkája köthető. A tárgyi feltételek mentén pedig én úgy gondolom, hogy nem kell nagy bátorság azt mondani, hogy a börtön maga az épülete is legyen egy támogató eszköz, a börtönben lévő tárgyi feltételek is legyenek, tehát a tantermek felszereltsége, illetve a tanulás támogató eszközök is tárgyi feltételek legyenek, és csatlakozzanak a tanuláshoz segítőleg az infokommunikációs eszközök.
A kutatás eredményéből ki fog derülni, hogy sajnos ezek nehézkes problémák. A börtön biztonsági intézkedései nem teszik lehetővé azt, hogy a fogvatartottak infokommunikációs eszközetek, internetet használják. Kétféle felvételi eszközt használtam. A kérdőíves kutatást azt a börtönön belül végeztem, egyrészt a fogvatartottak körében, másrészt pedig a fogvatartottak reintegrációját segítő börtön személyzet vagy börtön személyi állomány körében. A börtönön kívül is kellett, hogy kutassak. Fogom említeni nem sokára azt, hogy milyen akadályokba ütköztem, milyen viszmajor helyzetek jöttek elő a börtönkutatás során. Ezért börtönön kívüli, egyébként gyakorlott felnőtt oktatási intézetekben dolgozó személyeket, szakembereket, pedagógusokat tudtam elérni, anélkül, hogy a börtönbe be kellett volna tegyem a lábamat. A kutatás célcsoportjai tehát a helyszínekhez kötve, 3 helyszín volt, a Balassagyarmati, a Váci és a Győri Intézet. A Balassagyarmati fegyház és börtön és a Váci fegyház és börtön nagyjából hasonló karakterű intézet, viszont a Győri Büntetés Végrehajtási Intézet, ez már nem egy fegyház és börtön, egész más elnevezése is van. Itt egy picit más az összetétele a fogvatartottaknak. Eleve a fogvatartott szóról is hadd tegyek egy kettéágazó magyarázatot. Lehet fogvatartott a letartóztatott személy, és lehet fogvatartott az elítélt, aki már büntetését tölti. Na ez a Győri Intézet, ez egy ilyen vegyes, inkább az előzetes letartóztatásban lévőket foglalkoztató, oktató, de hát mindenképpen kezelő intézet. Eredetileg 150 fogvatartottat szerettem volna megkérdezni ebben a 3 intézetben, belül tehát kérdőíves vizsgálattal. 137 főt sikerült elérni, 30 munkatársat is szerettünk volna megkérdezni, 27 főtől érkezett vissza olyan kérdő, ami értékelhető. Viszont büszkén mondhatom, hogy mind a 16 tervezett interjú a börtön pedagógusok körében felvételre került. A fókuszok a fogvatartottak körében. Mi volt a hozott tudásuk, mik a tanulásuknak a céljai, illetve mik motiválják őket arra, hogy részt vegyenek a BV belüli tanulásban. Milyen lehetőségek vannak a személyállománynak, ilyen kérdéseket tettünk fel, hogy milyen tanulási lehetőséget látnak a fogvatartottak számára, illetve hogy ők mit vesznek ebből igénybe fogvatartottak, valamint milyen hatása van a tanulásnak. Nem csak a kimeneti hatással kell gondolni arra, hogy ez a folyamatos tanulási folyamat mennyiben javítja őket, mennyiben tud szembeszegülni a börtönártalmakkal. És akkor a legfontosabb része az egész kutatásnak, ahonnan a legtöbb és legfontosabb és talán leghitelesebb információt kaptam, az interjús vizsgálat. Fontos volt megtudni, hogy milyen eszköztár áll rendelkezésükre a börtönoktatóknak, illetve hogy van-e olyan módszertanuk, amivel igyekezhetnek a fogvatartottak tanulásban való lemorzsolódását csökkenteni, illetve hogy nekik milyen előképzettségük van, és ehhez kapcsolódóan milyen kapcsolattartási lehetőségük van egymás között a börtönoktatóknak. A kvantitatív és kvalitatív módszert a ketté bontjuk. A kvantitatív módszernél a legfőbb kérdések, hogy az elítéltek egyáltalán tisztában vannak-e azokkal a lehetőségekkel, hogy rendelkezésre áll számukra a tanulás a börtönben, és ezt igénybe veszik-e. Még mindig a kérdőíven belül egyáltalán, hogy mi a véleménye a személyállománynak arról, hogy a fogvatartottak tanulnak, mik a motivációik és mik a hatásai a tanulásnak. Az interjús kérdéskörben megtalálható volt, hogy milyen módszerekkel, milyen tanulási körülmények között tanítanak az oktatók, illetve hogy milyen az ő felkészültségük. A tanulók motivációi terén az elemzéskor leginkább arra figyeltem, hogy mi késztette a fogvatartottakat a tanulásra, és hogy ez a tanulás miben segíti őket. A tanulás körülményeinek megállapítása terén legfontosabb volt, hogy mik a tanulást biztosító lehetőség, és ezekből melyek azok, amelyek segítik a tanulást, és ha vannak, melyek azok, amelyek gátolják a tanulást.
És hogy mi az eredményessége a tanulásnak? Ezen belül fontos volt megtudni, hogy a sikeres megvalósításban gyakorlatilag milyen mértékben értek el a tanulás során a fogvatartottak előrelépést. Az adatelemzésnél tehát, ahogy említettem, a 2 adatelemző szoftvert használtam. Az SPSS során az elemzés előkészítése érdekében importáltam az adatokat, átalakítottam változókká, és néhány matematikai tesztet folytattam le. Az Atlas TI-nél a Grounded Theory megközelítésben dolgoztam, és így a struktúra közepébe állítottam a deduktív elemeket, és ezek alá rendeltem be az induktív kódokat, majd így ez a 2 kategória közötti összefüggéseket kellett figyelnem. Fontos volt, hogy az elemzés során, az Atlas TI elemzés során, mivel ez egy kvalitatív elemző szoftver használata volt, hogy megismételjem a kódolást, hiszen ez egy intrakódolásos módszer volt, így 2-3 nap után újra kellett kódolni mindent, és örömmel mondhatom, hogy megegyeztek a kódolási ciklus, második kódolási ciklusban is az eredmények, ami azt jelenti, hogy a szakirodalomban közreadott és működő képlettel számolva 0,63 volt a képlet során a számítás eredménye, ami annyit jelent, hogy 0,6 fölött megbízhatónak tekinthető a kódolás reliabilitása. Egészen egyszerűsítve írtam ide fel a hipotéziseket, és mindjárt mondanám is, hogy mindegyik beigazolódott. Már az elején számítottam rá, hogy nagyon sok hipotézis be fog igazolódni, hiszen már sok tudással rendelkeztem a börtönnel kapcsolatban. A doktori kutatás előtt már majdnem 10 évvel rendszeresen jártam a börtönökben, és folyamatosan publikáltam is az ott tapasztaltakat. A pedagógusoknak, hogy nincsen rálátása a fogvatartottak szociokulturális helyzetére, ez gyakorlatilag abban fejthető ki, egy nagyon picikét bővebben, tudom, hogy sok idő nincs erre. Ez annyit jelent, hogy csak és kizárólag informális úton és esetlegesen jutnak hozzá a fogvatartottak különböző szociokulturális, illetve más fontos adataihoz. A személyes beszélgetésnek nincsen helye a tanórákon. Az is megállapítható volt, hogy az alacsony előképzettségű fogvatartottak jellemzően nem vesznek részt a börtöntanulásban. Ha bekerülnek ebbe a folyamatba, akkor elég rossz hatással vannak a már bent lévőkre. Megállapítható volt az is, hogy a tanulási motiváció hiánya miatt gyakran a tanulók biztatása folyik a tanórákon, és ezért értékes idő vész el. Ez azt jelenti, hogy az oktatók nem tudnak végezni a tervezett tananyag résszel. A pedagógusok módszertana nem találkozik a börtön szabályaival, és ez fordítva is sajnos igaz, a börtön nem ad teret a börtönben dolgozó pedagógusoknak a fejlesztésekre. A szemléltető eszközök hiánya nagyon-nagyon fontos. Az a probléma, hogy mindent elméletben próbálnak megmagyarázni, és sem a kémia, sem a fizika órán, amelyek ugye köztudottan bemutatásra szoruló órák lennének, nem tudnak eszközöket használni. A pedagógusok gyakorlatilag magukra vannak hagyva az önfejlesztésben. Tehát nincsen egy olyan képzési rendszer, ami akár kívül, akár belül, a börtönön belül lehetőséget adna azoknak a pedagógusoknak, akik jól működnek börtönön kívül, hogy jól működjenek börtönön belül is. Ugyanígy a kollégák közötti kapcsolattartásra sincsen lehetőség, mindenki a maga módján igyekszik egy fórum nélkül, egy biztosított kapcsolati rendszer nélkül informálni egymást arról, hogy mik a problémák, mikben kellene fejleszteni. És hát a börtön tanulásban a személyi állomány támogató attitűdje kimondható, hogy olykor nem elégséges ahhoz, hogy a szükséges taneszközöket biztosítsák, illetve hogy a tanulók a foglalkozásokra időben eljussanak. Ez a legnehezebb probléma, hogyha óra van, de nincs tanuló, mert éppen nem tudják oda kísérni őket. A börtönön belül nem lehet szabadon mozogni, ezért a kíséretre mindig szükség van. Említettem, hogy az engedélyezéssel probléma volt, tehát a BVOP által kiadott engedélyezés az számomra kizárólag a börtönön belül felveendő kérdőívekre vonatkozott. Szerettem volna interjút készíteni, erre nem kaptam meg az engedélyt, ezért
Krajcéné dr. Szokoli Máriának köszönhető, hogy egy olyan ötlettel indultunk tovább, hogy a börtönön kívül keressünk meg országosan különböző képzési centrumok és börtönigazgatóktól szerzett információk nyomán személyeket, oktatókat, börtönpedagógusokat, akik szívesen feltárták azt a valóságot, amit egyébként nem tudtunk volna a kérdőívekből megszerezni. Sajnos csak kis mintavételi lehetőségem volt, ezért hát sehol sem értük el a 100%-os válaszadást, így csak egy kisebb hányad állt a rendelkezésünkre. És hát az intézetek összehasonlítására is volt egy célunk, ami csak úgy valósult meg, hogy messze menő következtetéseket nem mertünk levonni, ugyanis 30 börtön található az ország területén, ebből mi 3-at választottunk. Noha figyeltünk arra, hogy különbözőek legyenek a besorolás, a regionális besorolás, a létszám, a célok szerint, de hát 3 börtönön belül mi csak némi következtetést tudtunk levonni, amit erre a szűk mintára tudunk kifejteni. Nem tudtunk olyan adaptálható kérdéssorokat alkalmazni, amelyeket egyébként kutatások során elég jól lehet találgatni. Itt mi nem találtunk ilyet, ezért saját kérdőíveket fejtettünk. Szerencsére annyi adatot azért kaptunk ebből a kutatásból, hogy néhány javaslatot megmerjünk fogalmazni, amelyeket itt önök látnak, az gyakorlatilag én úgy gondolom, hogy nem korszerű börtönnek a fejlesztését igényli, és szeretnék egy búcsú diával én is búcsúzni. Úgy gondolom, hogy a Downs-féle ideális börtön képe az egy nagy szükség Magyarországon, ami annyit jelent, hogy a fogvatartottak oktatáshoz való hozzáférések a biztosításához olyan 6 féle szükségre lenne itt most nagy igény, ami egyrészt a börtönépületek olyan kialakítása, hogy minden pontja hozzá tesz valamit az oktatáshoz, másrészt kapcsolódik a külső oktatási intézetekhez, illetve, ahogy mondtam, hogy a kötelesség és a jog összeolvasztása, tehát hogy a munka mellett a tanulásra is még jobban odafigyeljenek. A webalapú tanulási lehetőségeket nagyon halkan merem csak megemlíteni most 2022-ben, de bízunk benne, hogy azok a kollégák, akik szintén kutatják a börtönt, és a sors meg az idő majd megadja a lehetőséget arra, hogy egy olyan intranet-szerű rendszert indítsanak be a börtönön belül, ami az oktatásra, képzésre, illetve a vizsgáztatásra is majdan megfelelő lesz. Én nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, és köszönöm szépen a figyelmüket.